hisz teremtésed a földi pokol. Amíg fenn az angyalok cicáznak, addig itt lent az ördög szónokol. Hagyjuk a magasztos szép szavakat, én azt hiszem, ezt elszúrtad, nagyon. És ha nem vigyázok balga szavaimra, a templomi szolgák vernek agyon. Te teremtetted a fájdalmat, a betegséget és a rút halált. Nevedben haltak meg millióan, ne mondd nekem, hogy ez nem talált. Magadhoz szólítottad a jókat, s így hagytad a gonoszt nekem. Én nem kívántam megszületni, ne mondd nekem, hogy gyermekem. Mert kezdetben volt Ádám és Éva, és te teremtetted az almafát, majd kígyót küldtél az almával ebédre, azóta kereshetek új hazát. Szóval a lelki ismeretedre bízom, de ne legyen nyugodt éjszakát, hisz virrasztottam miattad eleget, döngetve a templom ódon kapuját. Fejet előtted soha nem hajtottam, de halottaim előtt szó nélkül teszem. Itt eleve mindenki bűnösnek születik, én ezt személyes sértésnek veszem. Persze tudom, ez téged nem érdekel. Te csak gőgösen trónolsz a felhőid fölött, vígan parolázol az angyalok hadával, nem hallod meg, hogy hány hívet könyörög. Már csak az orvosok hadára várok. Mikor találnak ki megint új csodát, addig a találkozás reményében naponta fogyasztom utolsó vacsorát.